Üdvözlök mindenkit! Marik Judit gyógytornász vagyok. Önök most egy gerinc stabilizáló tornán vehetnek részt velem a 3 generációval az egészségért program keretein belül. Ez a torna arra irányul, hogy a gerinc körül lévő, főleg a mély izomzatot erősítse meg. Ezekhez a gyakorlatokhoz szükségünk lesz egy ilyen kicsit puha labdára. Feküdjünk le a hátunkra. Először kinyújtjuk mind a két lábunkat, és egy picit megpróbáljuk megérezni, hogy melyik is az a legfontosabb izom, amit használni fogunk ezeknél a gyakorlatoknál végig, hogyha csípő lapátunkon belül, itt az ujjunkkal megkeressük, ahol már elkezdődik a hasunk, és megpróbáljuk ezt az izmot, úgy tudjuk megfeszíteni ezt a kereszthasizmot, hogyha úgy csinálunk, mintha köhögnénk, vagy tüsszentenénk, tehát csak egy hasprést végzünk a hasunkkal, és itt fogjuk érezni, hogy a kezünk alatt megfeszül ez az izom, ami itt keresztbe megy a hason. Az a lényeg, hogy ilyenkor nem úgy csinálunk, hogy derekunkat leszorítjuk a földre, tehát semmilyen mozdulat nem jár ezzel együtt, csak érezzük az ujjunk alatt, hogy megfeszül ez az izom. És ezt az izmot kell tartanunk majd a legtöbb gyakorlat során végig. Például először, amikor fölhúzzuk az egyik lábunkat talpra, és csak csúsztatva cseréljük a másikkal, már most is figyelünk arra, hogy ez az izom végig aktív maradjon. Picit cserélgetjük a lábunkat, aztán fölhúzzuk mind a kettőt talpra. Egyik térdet fölhúzzuk hashoz, visszaletesszük, másikat, és vissza. Egyik, vissza, másik, letesz, még egy picit, másik, jó, és megállunk. Most a bal lábunk talpon marad, és a jobb lábbal biciklizünk előre, és megint nagyon figyelünk arra, hogy ez az izom aktív maradjon, és ezért nem mozogjon a derekunk, meg a hasunk egyáltalán, miközben a lábunkkal biciklizünk. Tehát próbáljuk tartani a hasat végig. Még egy kis biciklizés. Azaz. Jó, és letesszük a lábunkat talpra, mehet a másik lábbal, bal lábbal a biciklizés, és megint nagyon tartjuk a hasat. Teker, előre, jó nagyot, még egy kicsit, előre, teker, jó, és letesszük a lábunkat. Most megfoghatjuk ezt a kis labdát, ide tesszük a két térdünk közé, és egyszerűen csak a két térdünket összeszorítjuk és ellazítjuk. Szorít, és lazít, és piciket szorítunk rajta, és közben megint próbáljuk aktívan tartani a hasunkat. Szorít, azaz. Jó, és most megpróbáljuk, megemeljük a popsit, és picit szorítunk rajta itt 4-et. 3, 4, és letesszük. Megint emeljük meg a medencét, és szorít. 3, 4, és letesz. Megemeljük a medencét, és szorít. 3, 4, letesz. Megemeljük a medencét, és szorítjuk a labdát. Kicsiket. És letesszük. Nagyon jó. Itt marad a labda a két lábunk között. A jobb kezünket a nyakunk alá tesszük, és a bal kezünkkel a jobb térdünk felé fogunk nyújtózkodni, és piciket fogunk fölemelkedni keresztbe, miközben megint szoríthatjuk a labdát végig. És piciket emelkedünk föl keresztbe, az ellentétes térdünk felé. A kezünk csak azért van a nyakunk alatt, hogy tartsuk a nyakunkat, hogy ne a nyakunkat húzogassuk, mert ez egy hasizom gyakorlat akar lenni, és nem kell a nyakat feszegetni hozzá. Piciket emelkedünk, és közben szorítjuk a labdát is. Jó, és megcseréljük. Másik kezet, bal kezet tesszük a nyakunk alá, és jobb kezünkkel nyújtózkodunk a bal térdünk felé, és megint szorítjuk közben a labdát végig. Azaz, emelkedünk föl, keresztbe, még egy kicsit,
Jó, és megállunk, egy picit pihenhetünk. Most megfogjuk a labdát, megemeljük a popsit, a fenekünket, és ide tesszük a fenekünk alá a labdát, úgy helyezzük el, hogy középen legyen, de egy picit, hát ahogy kényelmes a derekunknak, ezt mindenki érezze, hogy jó, kicsit följebb, vagy kicsit lejjebb, és itt kell fölhúzni az egyik lábunkat, és aztán a másikat is, és ezt a helyzetet kell megtartanunk, hogy 90 fokban van a csípő is, meg a térd is. Ez a labda, ahogy itt van a medencénk alatt, ez egy picit labilissá fogja tenni ezt a helyzetet, és úgy, hogy ez itt nem mozogjon nagyon, ezt megint a hasizmunkkal kell megtartani. Oldalra kicsúsztatjuk a két kezünket a földön, és fölfelé néz a tenyerünk. Innen próbáljuk meg egyik kezünket felemelni a plafon felé, és vissza letesz, másikat, és letesz. És közben végig nagyon tartjuk a hasunkat, hogy ne guruljon el a labda. Egyik föl, vissza, másik, le, emel, vissza, másik, le, még egy kicsit, vissza, másik, le. Most megemeljük mind a két kezünket, itt tartjuk meg fönt, ez már egy picit labilisabb helyzet lesz, és innen csak az egyik kezet leengedjük hátra, és vissza föl. Másikat engedjük hátra, és vissza. Egyik leenged, vissza, másik, és vissza. Egyik leenged, vissza, másik, és közben nagyon tartjuk a hasat. Egyik, vissza, másik. Jó, és megállunk. Picit nehezebb lesz. Most azt fogjuk, hogy először, tehát egyszerre a jobb kezünket és a bal lábunkat nyújtjuk a föld fölé, és vissza fölhozzuk mind a kettőt. Bal kart és a jobb lábat nyújtjuk, és vissza fölhoz. Jobb kar, bal láb nyújt, és vissza föl. Bal kar, jobb láb nyújt, és vissza föl. Jobb kar, bal láb nyújt, és vissza. Bal kar, jobb láb, és vissza. Jobb kar, bal láb, vissza. Bal kar, jobb láb. Jó, és megállunk fönt, és letesszük egyik lábat, másikat, meg a kezünket is, és kivehetjük a labdát. Átfordulunk, először mondjuk a bal oldalunkra, kinyújtjuk az alsó kezünket, tehát a bal karunkat kinyújtjuk a fejünk alatt, itt lesz a test folytatásában, a két lábunkat behajlítjuk, de nem húzzuk most egészen föl a térdünket, tehát a sarkunk körülbelül a fenekünk vonalában legyen. A labda itt van magunk előtt, a mellkas előtt, megemeljük a könyökünket, és ahogy belenyomjuk a labdába a kezünket, megemeljük a felső lábunkat, és vissza letesszük, lazít a labda. Szorítjuk bele a labdát, emel a láb, és vissza le. Szorít a labda, emel, és le. Szorít, emel, vissza, szorít, vissza, és közben megint tartjuk a hasat. Azaz. Szorít, emel, vissza, még egy kicsit, vissza, szorít, emel, le, belenyomjuk. Jó, és megállunk. Most felhúzzuk egy kicsit jobban a két térdünket, és közé tesszük a két térdünk közé a labdát, és így kell tartanunk végig a két térdünk között. Megtámaszkodunk megint a felső kezünkkel a mellkasunk előtt, és ahogy támaszkodunk, jó erősen a földbe, megemeljük mind a két lábunkat a labdával együtt, és vissza letesszük a földre. Emel a két láb, elfordulhat a derekunk, és vissza le. Emel és elfordul, és vissza. Emel, fordul, vissza. Emel, le. Emel,
vissza, még egy kicsit, vissza, emel, fordul, jó, és letesszük a lábat. A labdára most már nem lesz annyira szükségünk, kicsit eltesszük, kinyújtjuk a felső lábunkat a földön, ide tesszük a combunk oldalára a felső kezünket, az alsót most be is hajlíthatjuk, és egy picikét csak megemelkedünk így fejjel, vállal, és vissza leengedjük magunkat. Picit a derekunkat húzzuk itt meg oldalt, tehát az dolgozik, hogy oldalt a derekunk. Picit föl, vissza, emelkedünk, le, emel, vissza, picit föl, vissza, még egy kicsit, vissza, emel, le, emel, vissza, még egyet, jó, és lefekszünk. Még egy kicsit visszaszerezzük a labdát, amit elborítottunk. Jó? Most megint itt fogjuk magunk előtt a labdát tartani, az alsó kezünk az most mindegy, hogy lehet hajlítva is a fejünk alatt. Az alsó lábunkat fogjuk most kinyújtani, a felső térdet pedig letesszük ide magunk elé kényelmesen. És megint, ahogy a labdát itt fogjuk beleszorítani magunk előtt a földbe, megfeszítjük a hasunkat, és úgy fogjuk megemelni egy picit az alsó lábat, és vissza leenged. Szorít a labda, emel az alsó láb, és vissza. Szorít jó erősen, és vissza. Beleszorít, leenged. Szorít, vissza. Beleszorítjuk a labdát, leenged a láb. Közben végig feszesen tartjuk a hasunkat. Beleszorít, emel, vissza, még egy kicsit, vissza, szorít, emel, le, szorít, jó, és megállunk. Most már tényleg eltehetjük a labdát. Támaszkodunk a kezünkkel, hátra nyújtjuk a felső lábat, ide tehetjük a kezünket egészen a hasunkhoz, mert most ilyen kicsi köröket fogunk rajzolni a lábunkkal, a nyújtott lábbal sarok vezetésével. Nagyon fogunk arra figyelni, hogy a derekunk, hasunk megint nem mozog. Csak a lábunkkal rajzoljuk csípőből a nagy köröket, vagy kicsiket, vagy amekkorát jól esik, és a derekunk, hasunk egyáltalán nem mozdulhat. Mehetnek a másik irányba is a körök. Azaz. Még egy picit. Körbe. Nagyon jó. Jó, és letesszük a két lábat hajlítva egymásra. Felső könyökünket hátrahúzzuk a hátunk mögé, és megtoljuk előre a tenyeret jó messzire. Hátrahúz a könyök. Tol előre a tenyér. Hátrahúz. Megtol. Még egyet. Előre. Jó, és megállunk. És a következő részben fogjuk folytatni ezt a tornát a másik oldalunkkal.